Egyébként tegnap láttátok, az a Korona, azt hiszem Korona román nemzetközi vonat volt, ment Nyírábrány fele, illetve tegnap. Ti egy snittel előbb láttátok, mint ahogy én ezt most felveszem, nekem az már tegnap. Most keltem fel 7 óra, itt vagyunk Debrecenbe, és megyünk Szatmárnémetibe. Egyetlen egy vonat van Debrecenből, közvetlen, az 8 óra 15-kor indul, és tulajdonképpen papíron, hát igazából nincs visszavonat, de majd erről azért részletesen beszélek, mert egyébként ez abszolút nincs jól lekommunikálva. Konkrétan a jegypénztárosnak én mondtam el, hogy fog visszajönni az a vonat, aminek a szerelvénye kimegy. De ezekről majd beszéljünk később. Szakad az eső, rossz idő van, rohadt hideg van, a Kékestetőn leesett a hó. Mennyi minden dolog történt. Jaj, és azt szerintem kimegy keddig, ki kell, hogy menjen keddig, meg kell vágni majd ma este ezt. Szóval Vitézi Dáviddal szerdán veszik fel az interjút, nem kell aggódnotok a hang meg minden miatt. Stúdióba megyünk, ahol lesz segítségem is, tehát aki a hangot meg képileg is kezeli az egész történetet. Zöld hátteres, csipi mikrofonos stúdióba fogjuk felvenni, szóval minden jól lesz megcsinálva, tehát jól, technikailag jó lesz. A lényeg, hogy az utolsó 10 percet a beszélgetésnek arra szánom, hogy egy pár kérdést, amit ti feltennétek neki, azt felteszem már, mint hogy nem mindent, amit megírtok, valószínűsítem, de viszont olyanokat, amikre mondjuk sok interakció jön itt a komment szekcióban, tehát sokan lájkolják azt a kommentet és azt a kérdést, akkor azokból fogok válogatni, úgyhogy itt ennek a videónak a komment szekciójába lehet kérdezni Vitézi Dávidtól is. Menjünk Romániába. Mint láthatjátok, az idő az Miami. Egyébként elméletileg azért nem idegesít, mert elméletileg délre kiderül az ég, és mi, hát mondjuk román idő szerint érkezünk délre Szatmárnémetibe, de hát remélem, hogy addigra eláll az eső. Jó lenne. Most kibírjuk az állomásig, ami tőlem 3,5 perc, szóval mindjárt ott is vagyunk. Veszünk némi elemózsiát, aztán zutyanunk. Egyébként tudtok oda visszavenni egyet itt Debrecenbe, a nemzetközi pénztárba, összesen oda-vissza 6000 forint. Csak hát mondom, ha beírjátok úgy mondjuk a vonadroidba, hogy induló vonat, akkor lesz olyan, hogy Satu Mare, azt a mostani 815-ös, érkezőbe olyat nem fogtok találni. No, ha jól nézem egyébként, akkor túl nagy utazóközönséggel nem kell számolnunk, de hát ilyen menetrenddel nem csodálom, mondjuk én örülök neki. Minél kevesebb ember, annál boldogabb Bence, szoktam mondani. No, itt vagyunk Nyírábrányba, meg volt a rendőri intézkedés, egyébként pont, hogy így dumáltam a rendőr sráccal, mondta is, hogy rajtam kívül egy nénike fog átmenni, tehát az utasszám az 2, de továbbra is azt mondom, hogy ez nem azt jelenti, hogy ez nem lehetne egy jó szolgáltatás, de gyerekek, reggel 8 óra 15-kor van egy darab vonat, vagy 16, tök mindegy, egy darab vonat, és visszafelére nincs is meghirdetve vonat, elmondom nektek, hogy fog történni. Elmegyünk majd ugye Szatmárnémetibe, és ez a szerelvénynek a 2 kocsia, az majd lejut Karály Nagykároly, mielőtt megtámadtok, csak most tényleg a román neve jutott eszembe először. Szóval lejut Nagykárolyba, és hozzácsatolják a Brassóból jövő IC-hez. Hát legalábbis nagyon reméljük, mert elméletileg így kéne működni a történetnek, legalábbis én ezt néztem. És ezt nehogy azt higgyétek, hogy valami magyar mávos oldalon ezt így ahogy van, ezt így levezetik nektek lótüdőt. Papíron olyan, mint hogy mindig csak kifele járna vonat, és Románia meg gyűjteni a BD kocsikat.
Egyébként szerintem ez a leghangulatosabb átmenetel Románia fele. Hát a legjobban utálom a Lökösit, az borzasztó. Bihar-Keresztessel nincs bajom egyébként, csak ott tényleg olyan nagyon pusztulat és semmi szépség nincs, de itt ez az erdős rész, ez nekem annyira bejövős, tehát ez egy bitang nagy hangulatot ad az egész Románia átmenetelének, ami azért valljuk be nem éppen a legszebb dolog, hogyha Romániába mész, elnézést. Na jó, egyébként egyre jobban megkedveltem Romániát az elmúlt időszakban, ezt mondtam is nektek, hogy ahonnan indultunk, hát ott most azért Szerbiát már megelőzte nálam a szívembe, sőt a horvátokat már nagyon régen. Ami legutóbb Osijekben volt, nem véletlenül nem is mentem azóta Horvátország irányába. De ez egy tök jó rész itt. No, itt van a nagyváradi vonal. Ugye Érmihályfalvának van Nagyváraddal összeköttetése, akár arra is mehetnénk haza, nem arra fogunk most ma, de mondjuk azért, mivel Debrecenben lakom, ezért éppenséggel Nagyvárad most egy óriási kerülő lenne, és már 1600-szor jártunk ezen a vonalon. Itt pedig már Érmihályfalva. Na, ennek például a román nevét sose tudom, valami V betűvel, valami, nem tudom, lényegtelen. Nem tudom, soha ne haragudjatok rám, valamikor ezt tetszik jobban, valamikor azt, Pécset nem hívnám Vinnek, de fú, mit szoktam, amire nagyon szoktatok rám haragudni. Például Sturovó, az nekem jobban tetszik, mint Párkány, hát sorry. Igen, megérkeztünk Románia, ahol nem számít, hogy nem zárt be az ajtó. Na, végre. Pályasebességünk az patika, alaphangon 100-asnak gondolom, nem láttam még jelzést, mármint hogy, bocsánat, nem jelzést, hanem táblát, hogy hanyas a pálya, de nagyon jó. Szerintem meg is állunk. Mindentől majd hol lesz akkor, mindenhol megállunk. Ez kimondottan tetszik Romániában, hogy ez itt a megálló, gyerekek. Tehát ez a peron. Se egy tábla, hogy hol vagyunk, meg ne kérdezzétek, nekem sincs fogalmam se róla. Hát ez kurva nagy. Ez a peron, baszki.
azért túlzásban nem vitték. EU-konform. SK55. De legalább egy tábla lenne, de közel-távol még egy tábla sincs. Hoppá! Itt legalább peron van ez. Érdekes peron, de legalább van. Eszege. Standard mávos épület. Szolgálat nincs. Állomás fog következni. Egyébként a vonal sebességével semmi probléma nincsen. Ez Magyarországon bármelyik fő és mellékvonal is üdvözölve várja ezt a sebességet. Nem lehet Karej. Nagy Károly, bocsánat. Karej jó. Bocs. Sorry. De azt megismerném. Az nem ilyen. Ott már voltam. Itt a vonalon nem voltam, ugye egy időben volt, hát tavaly augusztusig, ha jól emlékszem, volt vonat Tiborszállásról, illetve hát Máté Szalkáról Nagykárolyba. Sajnos ma már az sincsen, megszüntették. Köszi Lázár. És egy pár felszálló utas is van. Szaniszló. Van kijárat, alakjelzés, tök hangulatos kis állomás, bár a település nem... Ja, mögöttünk van. De most nem mutatom meg, mert inkább a vonalat nézzétek, de egyébként jó helyen van, csak nem erre van a település, hanem a másik oldalon. Csak megszoktam, hogy az állomásépület mindig ott van, ahol a fő tengelye a településnek, de itt most ez nem így van. Újabb hely. Tehát ha most én leszálltam volna, akkor én ide. Ott van egy picike ilyen peronszerű, tehát ilyen emlékeztet valami peronszerű történetre. Hihetetlen, ami itt van egyébként. Nekem nagyon tetszik, én szeretem a káoszt. Csak hát nem laknék itt.
Közben megérkeztünk, egyébként ez az egyetlen Romániában, legjobb tudomásom szerint, amilyen román zászlós Sulzer, tök jól néz ki. Mellette pedig a német motorvonat, és a háttérben pedig egy olyan motorvonat, amit én egyetlen egyszer láttam, akkor találkoztunk vele, úgymond, ugye a mi szerelvényünk találkozott vele a Érmihályfalva Nagyvárad vonalon, és én most fog beállni? Igen, most fog beállni. Én úgy tudom, hogy ez egy nagyon rossz konstrukció, és nagyon nem szeretik ezt a motorvonatot. Nem tudom, hogy mi lesz a menete. Még az is lehet simán, hogyha valami olyan, akkor elmegyünk vele. Csak nem most kelljen, mert rohadt éhes vagyok, és muszáj valami kaját vegyek. Nem tudom, mi lesz belőle. Majd megnézzük. Hú, de szakadt állapotban van. Na, elmegyünk Halmeuba, ami egyébként az ukrán határ, itt a román-ukrán határ. Láthatjátok, hogy a motorvonaton van első osztályú rész, de hát nyilván ez ma már semmit sem számít. Vettem egy jegyet, kőkemény 6 lej volt. Az semmi. Az nem is tudom hány forint, de szerintem valami pár száz. Majd meg fogom nézni, nem emlékszem most mennyi egy lej. Éppen most a cseh korona van a fejembe. Na mindegy. Szálljunk fel, én azt mondom, erre a szutyokra, mert tényleg az. Hát ez hihetetlen szutyok. Jó. Ajtók jól záródnak, az a lényeg. Na, milyen jó kis hangulatos. És van ilyen tök menő fülkés rész. Nézzétek meg. Menjünk ilyenbe. Amúgy miért ne? Mondjuk itt nincs asztal, nem mintha az nagyon kéne. Hát... Da am uitat. Da. Da, scuzați-mă acum că am uitat. Dar s-ar putea... Azok nem is ismerem azokat a gépeket. Hát ezek, akik már kihaltak, azok a vakonok. Igen? Ezeknek már annyi. De még utazott velük? Olyanra? Biztos, nem tudom. Na, mondjuk nekem egy szűk órán belül én otthon vagyok. Mondom, hogy egy órán. No, megérkeztünk közbe. Halmiba, Halmeu. Tök mindegy nekem. Itt a magánvas, valamint ugye az állami. És nagyon érdekes, hogy az állami oldalán, hát mondjuk nem érdekes, mert tökre logikus is, nem tudod megvenni a magánvasra a jegyet. Ez értelemszerű. Tehát mi majd ezzel a tényleg szutyokkal fogunk menni. Kívülről annyira nem néz ki szutyoknak, de majd mutatok nektek egy-két érdekességet. Idefele viszont egy magyar hölgyel beszélgettem, aki itt él. Szóval egy picit elkezdtünk politikailag beszélgetni, és közelebb is kerültünk egymáshoz ilyen szempontból, mert elmondta nekem azt, hogy innen kintről nézve, külhonból nézve Orbán Viktor mennyi mindent tesz az itteni részekért, és elmondta, hogy például az ő fia is magyar iskolába járt, és jár világéletébe, csak magyar iskolába járt, és hogy mennyi támogatást kaptak, stb. Tehát innen nézve teljesen el tudom fogadni azt, hogy ő Orbán Viktorban hisz, és azt is elmondta, hogy egyébként tudják, hogy lop Orbán Viktor, de hogy ő mégiscsak ad valamit itt. És igazából nem tudok most többet mondani erről, azt tudom csak mondani tényleg, hogy el tudom azt fogadni, hogy innen nézve Orbán Viktor jó. És érdekes az, hogy és el kell jönni. Tehát ez a nagy baj egyébként, mikor a politikusok, mikor a Tarlós annak idején elment a MÁV-hoz,
nem szakértőnek, bocsánat, hanem tanácsadónak, nem tudom hány millióért. És akkor megkérdezte az egyik riporter, hogy de utazott azon a vonalon, ahol ön tanácsot adott? Ja nem, hát én nem tudom mióta nem ültem vonaton. Ja. El kell jönni beszélgetni az emberekkel és megismerni álláspontokat. Egyébként ez konkrétan az ukrán határ, innen 3 kilométer is Ukrajnába lehetnénk, most nem leszünk, most innen szépen fordulunk és visszamegyünk Szatmár-Németibe. No hát, akkor indulunk. Oké. Amúgy biztos, hogy jó, tudom, hogy nem ezt tartja össze, de azért basszus, kemény. Bazeg. Tényleg kemény ez a gép. Na most megy ki a magánvas szerintem, mi? Vagy nem? Lehet, hogy nem. Hát, tényleg ez a motorvonat tényleg nagyon leharcolt állapotban van. Törött üvegek, stb. Tényleg azt nem értem, hogy miért nem lehet kedvesnek lenni. Kedvesebbnek, ezt akartam mondani, de tényleg. Tehát most beszéltem például egy vizsgálóval, csak megkérdeztem, hogy ugye jó vonatra szálltam, de egyébként jó vonatra szálltam. És tényleg azt nem értem, hogy miért nem lehet kedvesebbnek lenni. Olyan paraszt módon válaszolt, hogy ez valami elképesztő. Miért? De miért nem vagyok jó ember, vagy mi? Egyébként itt a néninek, ebben a kocsiban voltam, itt a néninek a jegye. Ja, ne is mondjátok, nagy a körmöm, elmondom nektek miért, meg koszos is most már román vasúttól. Elfelejtettem elhozni a csipeszemet. Debrecenbe kell vennem egy csipeszt valahol. Mert én ezt nem bírom. 6 lej. Én is ennyit fizettem. Szóval a papírjegy meg a online jegy különbsége az semmi. Gyorsan átszálltam, mert késtünk. Még az eredeti német felirat. Egyébként, hogy el ne felejtsétek, hogy amúgy Romániában vagytok, ezért természetesen, bocsánat, a négyzetméterenkénti 16 darab román zászló az kötelező. Nyilván most túlzok, de tényleg amúgy olyan röhelyes, olyan, nem tudom, ilyen komplexusos történet ez számomra, hogy így mindenhol, tehát mi magyarok nem csináljuk ezt szerintem sehol az országban, vagyis én nem tapasztaltam. Itt mindenhol román zászló, mindenen is román zászló, és hogyha éppen nincsen román zászló, akkor a buszon vagy a vonaton lesz egy román zászló, vagy konkrétan át van festve román zászlóvá, szóval
Nem tudom, annyira kicsinyes. Ez már nem nemzeti öntudat, inkább el kéne menni ennek a nemzetnek pszichológushoz. Azért én ilyet nem látok minden nap, gyerekek. Kis bagoly. Szasz bagoly. Misszi Mackó merre jár? Arra? Jó van, de a kocsma arra van, úgyhogy én arra megyek. No, Nagy Károly Hauptbahnhof. Gőzöm nincs, hogy most mi fog bejönni. Szerintem az IC még nem. Majd 18 óra 50 valahánykor megyünk helyi idő szerint, ami nektek, ha Magyarországról nézitek, akkor 17 óra 53. De szerintem most az a két kocsi jön le, amivel egyébként lejöttem volna Szatmárból az eredeti tervek szerint, csak hát minden megváltozott, ahogy nálam mindig szokott. Igen, szerintem az a két kocsi, amit majd rácsesznek a Cityre. És így jut vissza Debrecenbe, hogy holnap újra kimenjen. Biztos nem ide jön az egyesre, mert itt ezen áll egy Desiro, csak azt most ti nem látjátok. És igen, a román zászlós Sulci jön be. Sulci? Fúj de. Homo sapiens volt ez. Jó van, akkor megkürtősz, attól még felveszlek. Most jött le rólunk a gép. Hát igazából most én itt helyet foglaltam a IC másodosztályon, de szerintem ahogy lehet átmegyek a BD kocsikba. Hányadék flört. Erre kell hazajönni. Haza. Jó, az éppen így van. Természetesen nem csak román tartalmak jönnek ide Debrecen környékéről. Ez volt az utazásnak. Debrecen áramlás. No hát zárásként itt egy piros Jusdival búcsúzom, ami azért érdekes, mert már alig van belőle, ha jól tudom, és lehet, hogy rosszul tudom.
Valaki azt írt a kommentben, hogy 3 darab, én ezt nem tudom sem megerősíteni, sem cáfolni. De minden esetre a 32-es még piros. Jó hosszú nap volt, és rohadtul el is fáradtam. Reggel 7-től most este 8-ig. Legyetek jók, sziasztok! Ja, küldjetek sok pénzt persze.